Napjaink című közéleti magazinunkkal folytatjuk műsorunkat. A szeptember 1-én induló tanévre készülő Bói óvodába és bölcsődébe látogatunk el, ahol most még csak félházzal folyik az élet. Gáspár Zoltán, Névörösvácki Ildikó intézményvezető lesz a vendéglátónk. Augusztus közepén ott jártunk, kor 50 gyermek vette igénybe a Bói óvoda szolgáltatásait. Ez a létszám magasabb a nyári átlagnál, ugyanis idén kevesebb család ment nyaralni, vagy éppen korábban elfogyott a szülők szabadsága. A vadonatúj óvodában ezen a nyáron semmit nem kellett renoválni, ellenben megérkeztek az új játékok, s emellett a régi játszópark is rendelkezésére áll a csoportoknak. A normál menetrendben ilyenkor már 10-12%-os szokott lenni, tehát kevesebb gyerekünk van a takarítás alatt, és mivel idén nincs takarítás, ezért úgy gondoltuk, hogy segítség a szülőknek, hogyha fogadjuk a gyerekeket, és akinek szüksége van rá, az hozhatja most a gyerekét, úgyhogy így alakult ki most az 50%. Karantén időszakban nagyon sokan kivették a szabadságukat, ki kellett venniük, ez gondolom érzékelteti a hatását egész nyáron. Igen, a szülők részéről is, tehát nagyobb segítséget kell nekik nyújtani, és a személyzet részéről is, amikor leállás volt abban a pár napban, akkor kivették az alkalmazottak a szabadságokat, és hát most akkor tudnak jönni dolgozni. Már korábban lehetett tudni a beiratkozások után, hogy milyen létszámokkal tudtok dolgozni ebben az esztendőben, az új tanévben. Mennyire figyelemre méltóak ezek a mutatók? Én úgy gondolom, hogy nagyon szépen alakulnak a létszámok, és a beiratkozás az most idén online volt, ez is egy újdonság volt, és utána azt láttuk, hogy szinte telített lesz az óvodánk, nem túl sok helyünk marad, és a bölcsödében is nagyon szépen földuzzadtak a létszámok. Bármely intézménybe megyünk most, így, amely oktatási intézmény felújítás alatt van, éppen festenek. Hát hál' Istennek itt egy új intézményről beszélhetünk, úgyhogy ez a része elmaradt a dolgoknak. Igen, hát egy hónapot tölthettünk, másfél hónapot tölthettünk itt az új óvodánkban, durván, és nálunk nem volt szükség ezért festésre. Egy óriási nagy fertőtlenítési szakaszunk volt, amikor bezárták az óvodánkat, és amikor ezen túl voltunk, akkor kineveztünk két olyan csoportot, ahol a gyerekeket fogadtuk, úgyhogy ezt a két csoportot most fogjuk fertőtleníteni. Más egyébre nem került sor, hanem közben még tovább fejlődött az eszközi rendszerünk. Kaptunk sötétítőket, kaptunk új székeket, kaptunk egy nagy napernyőt, hátul alakul a kertünk. Egy kicsit úgy gondolom, hogy ez most bele is fért ebbe a nyugalmasabb időszakban. Maga a játékpark is szinte alakult itt az elmúlt hetekben, hónapokban. Jó látni ezeket az új játékokat, teljesen modernek és hát vadonatújak. Hát vadonatújak is vannak, de szerencsénkre a régi óvodából is olyan játékokat tudtunk áthozni, amik megfelelnek még az előírásoknak. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy a kinti udvari játékokkal teljes mértékben föl vagyunk szerelve, 100%-os, ennél többet talán már nem is lehet betenni. Nagyobb a tér, vagy mondhatni a korábbiaknak megfelelő nagyságrendben lehet mondjuk kinti foglalkozásokat tartani? Mennyire adott itt az új helyen a külső foglalkoztatások lehetősége? Hát a gyakorlatról nem tudok még válaszolni, a gyakorlati példákról, mert ugye nem nagyon voltunk itt, de úgy gondolom, hogy sokkal szellősebb, sokkal áttekinthetőbb lesz a kertünk, hogyha kialakul, és lesznek a régi kertben is olyanok, amit az óvonők előszeretettel fognak használni, például az óvi focipályánkat, de amit itt az új épület körül alakítunk most ki, az úgy gondolom, hogy a 21. századnak teljesen megfelelő játékpark lesz. Lehet azt mondani, a következő hetek, hónapok eseményeit azt maga a vírus helyzet írja. A jelen pillanat szerint szeptember 1-én elkezdődik itt a tanítás, a tanrend, az oktatás, a nevelés. Gondolom, ti is így készültek. Igen, egyelőre úgy készülünk, hogy a régi megszokott módon indul a tanévünk, viszont erre nincs garancia, mert ugye itt akár percenként változhatnak a dolgok, de úgy gondolom, hogy ha sikerül, akkor minden a menetrend szerint indul. Nézzük, hogy új arcokkal találkozhatnak-e a gyermekek és a szülők. Mekkora fluktuáció volt itt az elmúlt hetekben, napokban? Hát az egyik legnagyobb problémánk volt az, hogy nagyon sokan elmentek nyugdíjba. Egy óvonénénk ügyesre ment, babát szült, és ez azt jelenti, hogy szinte a nevelőtestületünk az óvonéniknek a fele lecserélődik, lesznek új arcok. Egyelőre ez még kialakulóban van. Amikor végleges lesz, akkor természetesen a szülőkkel is megismertetjük őket.
milyen újdonságokkal lehet találkozni szeptemberben, mire lehet készülni a szülők részéről. Gyakorlatilag úgy tudom, hogy a bölcsődei csoport igencsak felduzzadt. Igen, a bölcsődei csoportunk nagyon szép létszámmal fog indulni, viszont ami új lesz most az óvodában, az minden eddigi szülőt érint, és minden új szülőt is érint, hogy két nagy csoportot fogunk indítani, tehát egy kicsit átalakítottuk a gyerekeknek az összetételét, így két nagy csoport mellett négy részben osztott kis-középső csoportunk lesz, és a két nagy csoport sokkal könnyebben fog felkészülni majd az iskolára. Nagyon fontos kérdés általában egy intézmény életében, hogy ki a fenntartó. Itt a német önkormányzatról beszélhetünk bolyi szinten. Azt hiszem, hogy ez a lehetőségek tárházát nyitotta meg évekkel ezelőtt az óvoda előtt, és nagyon sok mindent adnak a németek. Igen, én azt hiszem, hogy nagyon sok mindent köszönhetünk annak, hogy ekkora segítséget és anyagi támogatást kapunk. Nagyon sok pályázati lehetőség nyílt meg előttünk ezáltal, és hát a fenntartónk erre nagyon nagy hangsúlyt is fektet, hogy amit lehet, azt kihasználni. Ebből tudunk minden olyan pluszt megszerezni, ami a másik óvodáknak sajnos nehezebben megy. Beszéljünk egy kicsit a szakmáról. Egy óvoda, egy bölcsője természetesen nem gyermekmegőrző, itt nevelő munka folyik, és hát tudatosan hónapról hónapra fel van építve az a kooperációs konstrukció, amely gyakorlatilag a munkát megszabja egy-egy csoport vonatkozásában. Ennek az előkészülete mikor kezdődik? Hát az előkészület már a nyáron megkezdődött, már az óvonénik készülnek az új csoport összetételre, ahogy az előbb említettem. A terveket előveszik, írják már a naplókat, és írják már a heti terveket is. Úgy gondolom, hogy ez már rutinból megy nekik. Tehát valamit le kell porolni, mert megvannak az állandó programok, és ugye, tehát adja magát mondjuk egy őszanyó hét programja. Vannak-e újdonságok, lesznek-e újdonságok, terveztek-e mindig egy kis frissítést? Hát újdonságot azt most az élet adja, úgy gondolom, hogy most az őszanyót is úgy tervezzük, hogy a hagyományos módon tervezzük, de van egy B-terv, ahol a szűkítettebb, kisebb nézőközönséget célozzuk meg a gyerekeket, mert ugye elsősorban a gyerekeknek készül ez az őszanyó. Úgy gondolom, hogy most a hosszú távú tervekről nem tudunk nyilatkozni, de föl vagyunk készülve mindenre. Intézményvezetőként hogy állsz most a kezdődő tanév előtt, optimistán vagy kellő optimizmussal? Én azt hiszem, hogy kellő optimizmussal, mert semmi sem biztos most, de úgy érzem, hogy mivel a nevelőtestület teljes válszélességgel mögöttem áll és mellettem áll, ezért nincs mitől félni, együtt meg tudunk oldani mindent. Kiváltképp, hogy ebbe a szülői munkaközösség is segítségére van az óvodának. Nagy segítség az, hogy van az egy külső beavatkozás és támogatás is az óvoda életével? Igen, nagy segítség, mert sokszor most is ugye a vészhelyzet alatt hívtuk a szülőket, ők is hívtak minket, és úgy gondolom, hogy ez a kapcsolat ez nagyon fontos, nagyon kell vigyáznunk arra, hogy az egyensúly ne boruljon föl. Tehát vannak dolgok, amikben a szülők segítségét nagyon szívesen fogadjuk, de vannak, amiben nem tudjuk fogadni, mert hát a szabályok azt írják elő, amit előírnak. Szeptember elején kezdetét veszi az új tanév a bolyi óvodában és bölcsödében. A picurkák teljes létszámmal visszatérnek a csoportjukhoz, újra együtt lehetnek a haverokkal és barátokkal. Az óvónénik pedig gondoskodnak róla, hogy tartalmasan teljenek hétköznapjaik. Nyáresti dallamok címmel közönségszórakoztató programmal várták a bóiakat a harmonika helyi virtuózai. Ladócki Aranka tanárnő, diák és felnőtt tanítványai a kamarazenélés legszebb arcát mutatták meg a hallgatóságnak. Nyáresti dallamok címmel rendeztek harmonika koncertet a bóiak. Ladócki Aranka tanárnő, diák és felnőtt tanítványaival is színpadra lépett a Battyány téren. A napokban kihelyezett árnyékák kellemes klímát biztosítottak a szép számú publikumnak, akik tartalmas órát tölthettek el a zene hallgatásával. Miként készültek a kamara együttesek a nyáresti dallamokra? Mennyire állt össze a társaság? Hát egészen jól összeálltunk, most már nagyon hiányoztak a próbák, a felnőtt zenekarnak főleg. A karantén ideje alatt ugyanis nem tudtunk próbálni,
és ahogy megtehettük azt, hogy próbáltunk, így össze is ültünk, és az elmaradt koncertet pótolva, nyáresti dallamok elnevezéssel egy ilyen kis nyári térzenét fogunk ma előadni. Ez egy ilyen generációs hit is ez a fellépés, hiszen itt vannak a fiatalok, az idősebbek is. Hát ha lehet azt mondani, hogy mindenki megtanulta a maga kis mesterségét, mindenkiből jó kis harmonikás lett. Igen, hát ugye mindenki oda teszi magát, gyakorol, és hát ugye felnőtteknek ugye külön egy ilyen nehéz dolguk van, hiszen egy csomó év kihagyás után, vagy teljesen a nulláról kezdtek hangszert tanulni, azért ez egy nagyon nehéz dolog, úgyhogy előttük le a kalappal. Hát és a gyerekek, akik vállalták, hogy próbálnak a nyáron, ő előttük is tisztelgek, hiszen azért van, aki inkább a szabadságot választotta, azt is megértem, de van, aki pedig próbára eljárt, és megelőzte ezt a koncertet egy jó kéthetes intenzív próba folyamat, hogy ma ki tudjunk ülni, és elő tudjunk adni gyönyörű szép dallamokat. Nem csak ti zenészek voltatok kiéhezve a fellépésekre, hanem maga a törzs közönség is, hiszen itt a karantén alatt nem lehettek fellépések, de mindenki alig várja az ilyen jellegű fellépéseket, össze is jöttek elég sokan már a télre. Igen, ez a meglátásom nekem is, hogy, és magam is így vagyok ezzel, hogy nagyon örültem, amikor itt egy klarinét és fuvola koncert volt a nyár elején, én is kijöttem, meghallgattam, úgyhogy a közönség is várta azt, hogy legyenek események, legyenek hangulatos koncertek, és reméljük, hogy ez a jövőben is így lesz. Mert hogy nem jót tesz a lelkünknek a muzsika? Nagyon jót tesz a lelkünknek a muzsika, a gyakorlás is nagyon jót tesz, de hát a közönségnek hallgatni is nagyon jó, kijönni és meghallgatni ezeket a dalokat, akár zenészként, akár laikusként, mind a két esetben nagyon jót tesz a zene. Németek lakta településen vagyunk jelen pillanatban, itt a harmonika, ez egy ősi hangszernek számít. Minden egyes táncuknál, zenéjüknél ott volt a harmonika. Igen, ez így is van, és tőlünk is nagyon sok német zenét kérnek, és az eltelt években túlnyomó rész német zenéket játszottunk, ugye ez volt a felkérés. Na de a ma esti koncerten két szám fog elhangozni ebben a műfajban, de az összes többi nem német zene lesz. Erre külön figyeltünk, hogy most egy picit bemutassuk azt, hogy másfajta stílust is tudunk játszani, ezt is megmutassuk a bói közönségnek. Találgatok, itt lesz a magyar Wirtschaft, és talán egy kicsit a francia chanson világ is. Lesz a francia chanson világ is, lesznek gyönyörű keringők, tangók, úgyhogy gyakorlatilag a schwab zenén kívül azért sok minden más is lesz. Egy ilyen repertoár összeállításánál fontos, hogy a kedvencek is oda kerüljenek, hogy maga a zenész is jó szívvel muzsikál? Igen, hát az az igazság, hogy mi ezt már nagyon akartunk egy picit a repertoáron bővíteni, és a zenekari tagok is örömmel vették, hogy most már egy picit más dolgokat is játszunk. Úgyhogy vannak kívánságok is, amit egyes tagok kértek, hogy ez legyen benne, és ha módunk van rá, akkor beletesszük a repertoárba, persze mindenképpen. Azért lehet érezni a magabiztosságot a csapatok.
Hát hogyne, elég sokat kell ilyenkor gyakorolni, mondhatom, hogy naponta. Ahhoz, hogy jó minőséget produkáljunk, ahhoz napi gyakorlat kell az utolsó egy hétben. Fontos a te életedben, hogy visszajött a zene, visszajött a muzsika, hiszen korábban róla már beszéltünk, hogy te diákkorodban sokat zenéltél. Igen, hát a zene az egy csodálatos dolog, és ennek a bűvöletében jó lenni. Nagyon kellemes érzés, amikor egy adott zenei feladatot kell megoldani, az nagyon, nagyon magasztos és nagyon felemelő érzés. Nekem. Egy zenész, egy muzsikus egyben szórakoztat is, most több százan jöttek itt össze a bóiak, és hát a vendégek is, akik mondjuk máshonnan érkeztek, hogy meghallgassák ezt a muzsikát. Ezt titeket doppingol? Hát persze, mindenki doppingol, talán engem kevésbé, mert én nem ezért csinálom, hanem én azért csinálom, mert önmagamnak nagyon kellemes időtöltést jelent. Ez csak egy plusz feladat, egy plusz dolog, hogy én most itt felléphetek, és megmutathatjuk közösen azt, amit tudunk. Mit ad mindenhez hozzá Ladóczky Aranka? Mennyire fontos az ő személye itt a muzsika szempontjában? Hát, dicsérnem kell, mert ő minden. Ő nem csak jó zenész, hanem ő jó pedagógus is, és jól összefogja a csapatot, érti a különböző korosztály nyelvezetét, és nagyon tudja, hogy kivel hogy kell bánni, úgyhogy azt hiszem, hogy megérdemli, hogy külön említést tegyünk róla és köszöntsük. És a bolyak is megérdemlik, akik zeneszeretőek, hogy egy kellemes estét tölthetsenek itt a Batthyány téren? Hát persze, hát a bolyak azért csináljuk. Hát erre készül Aranka, és erre készülünk mi, ahányan vagyunk, és igyekszünk a bolyaknak megfelelő szórakozást nyújtani amire képesek vagyunk, persze, nem vagyunk profik, de igyekszünk maximálisan adni azt, amit tudunk. A Ladóczky tanítványok virtuóz módon használták hangszerüket a nyáresti koncert során. Ismert zeneszámok hozták látva a hallgatóságot, amely Boy révén nyugodtan nevezhető zeneértőnek. Szent István napján színvonalas programmal várták az ünneplőket a bói Batthyány térre. Ennek keretében adták át a város kitüntetéseit, amit már is megmutatunk önöknek. Szent István napját, államunk alapítását ünnepelték augusztus 20-án a bóiak, jól bevált helyszínen a Batthyány téren a nemrég elhelyezett árnyékák alatt. Idén az operett műfaj sztárjai adták meg az alaphangulatot, igazán impulzív, fergeteges és közismert operett részletekkel lázba hozva az ünneplő nagy közönséget. Hát az operett az mindig örök klasszikus és örök zöld. Az operettel csak nyerni lehet, és mi nagyon szeretjük is csinálni. Jó dolog egy ilyen falu rendezvényre, egy városi rendezvényre eljönni, ahol úgymond vevők a közönség részéről, és felismerik ezeket a dallamokat? Hát persze, hát a kérdésben tulajdonképpen benne van a válasz, mert mint mondom, ez örök zöld, ezt mindenki szereti, és gyakorlatilag az operettel csak nyerni lehet, és szerintem nagyon jól lehet mulatni rá, tehát szerintem egy ilyen nemzeti ünnepre, mint az augusztus 20-a kiváló az operettre mulatni és ünnepelni. Mostanra egy kicsit a művészvilág is fellélegezhetett, hiszen jönnek a
fellépések, a lehetőségek, igaz, még egy kicsit korlátosan, de mindenki optimista. Mindenki optimista, annál is inkább, hogy meg kell, hogy mondjam, hogy nekem ez az első fellépésem a pandémia óta. Kollégáim már léptek föl, akikkel együtt léptem föl, ugye Jenei Gábor, Andrádi Zsenett és Páncél Klaudia, ők már dolgoztak, nekem ez volt az első, és iszonyatosan élveztem. És ilyen gyönyörű hanggal születni. Ja, Istenem, ezt a kérdést! Hát az a helyzet, hogy valóban szerencsés vagyok, mert édesapám és édesanyám, Kokas László és Halász Aranka, ők az operett világából jöttek, tehát én gyakorlatilag az anyatejjel szívtam. Genetikailag kódolt volt a dolog. Van, tehát volt kitől örökölni, de azt meg kell, hogy mondjam, hogy azért az adottság, de hát ezt próbálom szerénytelenség nélkül mondani, hogy ezt azért karban kell tartani. Tehát már 17 éve karban tartom, énektanárhoz járok, és hát ezt is fejleszteni kell. Hogy tetszett önnek Bóly, ez a kisváros? Gyönyörű. Gyönyörű. Amint beléptünk, végtelen nyugalom van, csönd van, és amíg a technika szerelt, addig a kolléganőmmel elmentünk egy kis kávézóba, hogy kávéhoz jussunk, és akkora nyugodtság volt. Mi Budapestről érkeztünk, és ott, a Nyüzsiből, ugye? A Nyüzsiből, igen, és a Pörgésből, és hogyha ott bemegy az ember egy, akár egy étterembe, vagy egy kávézóba, akkor ott, igen, mit adhatok? Igen, tehát már gyakorlatilag már akkor kellett volna mondanom, hogy mit kérek, mielőtt beléptem volna. Itt bementünk, a kis hölgy végtelen kedves volt, mosolygott, ami hát fantasztikus, úgyhogy egy nagyon szép nyugodt város, és nagyon kedves és helyes közönség volt, és nagyon szépen köszönjük nekik. Jaj, cica, eszem azt a csöpű szár, nélkülem még a Magyarország is vár, ha ülök is a mennybe, cicák, csak jöjjetek, meséltetek, kiugrom, Jenei Gábor Bon Viván gyakorlatilag elnyűgözte, lenyűgözte a közönségét. Hát ha lehet azt mondani, hogy igazi talentum, amellett, hogy jó hangja van, nagyon jó táncol. Nagyon szépen köszönöm a bókot és a szép szavakat, és örülök, hogyha ez tényleg így volt, hogy a kedves nézőket és hallgatóságot sikerült lenyűgözni. Hát, hogy szépen éneklek, szépen táncolok, hát sokat tanultam érte. 14 év balett áll a hátam mögött, és körülbelül ugyanennyi ének tanulás is. Hát ez mind össze tevődik tulajdonképpen, vagyok hozzá szép, magasan nőtt fiatalember, úgyhogy ez így együtt. Három primadonnával a színpadon azért jó eső érzés lehet egy férfiú számára. Ez így van, ez nagyon-nagyon ritka az ilyen, amikor három hölgyel áll egy férfi együtt a színpadon, és azért ez felemelő érzés, azért úgy sokkal könnyebb dolgozni. Kicsit a műfajról, az operett világáról, ön hogy szerette meg ezt? Kellett-e beleszeretni, vagy első látásra szerelem volt? Kellett beleszeretni, de úgy kellett beleszeretnem, hogy egyébként első látásra szerelem is volt. Tehát mind a kettő igaz erre. 2003-ban Miskolcon, én miskolci születésű vagyok, és Miskolcon a Nemzeti Színházban játszották a Csárdás királynőt, és ott a két nagy primadonna, Seresi Ildikó és Eperjesi Erika voltak, a Cecília és Szilvia, és amikor megjöttek a színpadra, és azt mondtam, hogy Atya Úristen, nekem ez kell, és én ezt akarom csinálni, és most azonnal is már is akarom csinálni. És akkor szépen elindultam ezen az úton, és tulajdonképpen megtanultam a szakma nagyjaitól ezt a csodálatos szakmát, ami nekem a szerelmem és a szívügyem is, és minden együtt. Olyan emberektől, mint a Kállai Bori, az Oswald Marika, a Póli Boglárka, tehát tulajdonképpen mindent tőlük tanultam meg, amit a közönség a színpadon lát, és én tudom. Jó a rezünéje a vidéki közönségnek? Ez így van, nagyon-nagyon-nagyon jó, és én imádom őket. Boly, hogy tetszett önnek? Én nagyon szeretem ezt a várost, én már második ízben vagyok itt a községben, és nem is tudom, hogy hol voltam pontosan, de amikor bejöttünk, akkor mondtam, hogy én már biztos, hogy voltam itt, és tényleg voltam itt egy másik társulattal, és nem is tudom, hogy hol voltunk. De én nagyon szeretem, egy ilyen kicsit Szentendre típusúnak érzem ezt a várost, és nagyon szép, tényleg nagyon szép, és gratulálok a városvezetésnek, hogy ilyen szép környezetet teremtettek az itt lakóknak. Thank you.
Ünnep az ünnepben a képviselőtestület kitüntetéseit adták át a város polgármestere és a jelenlévő képviselők. Boly díszpolgára cím és a városért emlékérmek idén közismert boyi polgárokhoz kerültek, akik büszkén vették át az elismerést. Itt Trisler Ferenc, Bájer Ferenc és Kosztolányi Dezső vihették haza a közösségi díjakat. Trisler Ferenc boyi származású szobrászmű és az előző percekben átvette a díszpolgári címet Boly város polgármesterétől. Milyen érzések vannak most benne? Hát meglepetés volt, de nagyon-nagyon jó érzés volt, és öröm volt. Gondolom, hogy aki eddig megkapta ezt az érmét, kis örömöt érzett, vagy nagy örömöt. Ráadásul az érmét én készítettem. Nagyon jó, hogy észrevesznek, tisztelnek és megbecsülnek. Kiváltképp abban a városban, ahol születtél, ahol az életed első szakaszát leélhetted. Igen, mert 17 éves koromban felmentem Pestre, hogy tanuljak. Hát nappal dolgoztam, aztán esténként képzőművészkörbe jártam rajzolni, mintázni. Aztán majd esti gimnáziumba is. Hát az egy kicsit bonyolult volt nappal dolgozni, meg este tanulni, de volt célom, bekerüljek a képzőművészeti főiskolára. Hát is, úgy 24 éves voltam, akkor sikerült, jelentkeztem is. Lehet ez minta a fiatalok számára, hogy kitartóan kell tudni, hogy mi a cél, és azt minden áron elérni? Hát igen, én azt ajánlom, mert nem egyszerű. Hát az én példám is mutatja, hogy szobafestőként dolgoztam Pesten, de ez a cél, hogy festő vagy szobrász legyek, ez mindig előttem lebegett. Lehet egy cél az életedben, hogy egy újabb boyi kültéri szoborral örvendeztes meg előbb-utóbb az itt élőket? Lehet, nem is egy szobor. Van lehetőség. Én vállalom, csak hát testületnek kell dönteni, a polgármesternek. Lenne olyan ember, aki megérdemelné, nincsen szobra. Hát én várom a megbízást, vagy először ötlet, mert ezt közösen tervezzük testülettel, hogy milyen szobor legyen, hova kerül, mekkora legyen, mert hát pénzbe kerül. Gratulálunk még egyszer az elismeréshez, és jó egészséget kíván. Köszönöm szépen. Bájer Ferenc szintén kitüntetésben részesült a város részéről. Egykori képviselő, a Boly RT-ben meghatározó beosztásban lévő munkatárs. Azt hiszem, hogy jó helyre érkezett ez az elismerés. Meglepetés volt számomra. Én csak a család titkolózásából sejtettem, hogy valami lesz. Nem gondoltam erre. Talán a mai napon egy kicsit rágondoltam, de meg kell mondjam, hogy szinte hihetetlen, hogy 15-16-17 évvel ezelőtt jártunk Zemliákban az iskola vezetésével, és hát akkor dőlt el az, hogy alapítvány lesz az iskolában, mert ott is volt egy alapítvány, és az ottani tapasztalatok, az ottani gondolatok alapján hazafelé a kocsiban már ezen beszélgettünk, és hát alapvetően így indult el. Mindig is motivált az, hogy a közösségért tegyél, és önzetlenül tedd ezt akár így Boly esetében is? Igen, azt hiszem, hogy ezt én tettem, középiskolás koromban tettem ezt az egyetemen, és tettem Bolyban is. Az Országos Német Önkormányzatnál is alelnök voltam, tehát megfordultam sok helyen. Most se idegenkedek attól, hogy most netalántán itt az átmeneti időszakban nekem valamivel be kell szállnom, vagy valamit tenni kell, tehát ez teljesen természetes. Mit jelent számodra Boly? Hogy tudnád mindezt megfogalmazni? Hát Boly az egy nagyon fontos hely számomra. Ha arra gondolok, hogy polgármester úrral közösen ássuk itt az árkot, amikor a kábeltelevíziós rendszert építettük ki itt a
valamikor, nem is tudom, Kocsfa volt most a Breitensteinnek a boltja. Tehát az is egy olyan óriási dolog volt szerintem, hogy talán az országban elsőként ez képítése került, és német nyelvű műsor is ment a Kábel TV-n. Lehetett nézni pontosabban a német nyelvű műsort is. Meg hát később, és ez úgy van, hogy most, amikor a kuratórium átalakításáról tárgyaltunk, és a felügyelőbizottság átalakításáról, a végén beszélgettem egy hölgyel, nem tudom a nevét, mert egy olyan óriási élmény volt, ahogy lelkesedett, ahogy megköszönte, hogy ő rá gondoltak, hogy ő a felügyelőbizottság tagja lehet, és tehet a közösséggel valamit. Tehát ez azt jelenti, hogy nagyon sok ember van, aki így gondolkodik, hogy lehet tenni, nem kell ezért különösképpen semmit elvárni, csak amikor szükséges, akkor egy kicsit oda kell tenni, nem kell megszakadni, és nem kell annyi időt eltölteni, amit egyes emberek úgy gondolják, hogy ez már nem fér bele a szabad idejük kárára menne, és pedig nem erről van szó. Gratulálunk a díjhoz! Köszönöm szépen! Gratulálunk Kosztolányi Dezsőnek, aki pár perc ezelőtt szintén átvehette a város elismerését. Ennyire lepődtél meg a magad módján, vagy lehetettem már rá számítani? Egy szóval nagyon, úgyhogy a meghívó az nem úgy történt, mint egy úgymond normál esetben, hanem egy ilyen cseles meghívó történt az én esetemben, meg a Bayer Feri esetében is, mert hallottam az ő meghívását is, úgyhogy... Jó eső érzés? Hát meglepő, és jó eső. És köszönöm mindenkinek, aki rám gondolt. Egykoron közéleti szerepet vállaltál, a képviselőtestület tagja is voltál, alpolgármestere a városnak. Milyen érzésekkel gondolsz vissza erre az időszakra? Én úgy gondolom, hogy boly folyamatosan fejlődik, tehát az az időszak is számtalan eseményt ki lehetne emelni, ami boly felé ívelő szakaszában jellemző volt rá, és hát én úgy gondolom, hogy azóta is, és az a korszak is egy nagyon szép korszak volt. Hát külön lehetne ezeket évenként, hogy milyen beruházások, milyen eredmények történtek, de én úgy gondolom, hogy egy sikeres időszak volt. Nem azért, mert én ott voltam, hanem azért, mert egy olyan testület volt, és olyan koncepciókat támogattunk, vezetett elő a polgármester úr, hogy ennek az eredménye ez. Mai napig, ha végig sétálsz mondjuk a főutcán, akkor így rá tudsz nézni bizonyos dolgokra, amik megépültek, felújultak, és hát visszagondolsz arra, hogy mindez hogy történhetett. Igen, és amikor, és ez olyankor még érdekesebb, amikor, hogy mondjam, a pince soron történnek ezek az észrevételek, és ugye kritikák, és akkor esetleg több információ birtokába más oldalról megvilágítva a kérdéseket helyre lehet tenni a kritikákat, megjegyzéseket, vagy éppen a problémás felvetéseket. Büszke apaként elmondhatod, hogy fiadból lett bolyvárosi edzője. Gondolom, hogy ezáltal azért sok információ jutsz a mai napig is a város ügyeivel kapcsolatosan. Ezt mindenki így gondolja, de ha... De nem így van? Nem így van, abszolút nem így van, mert ő mindenre azt mondja, hogy ez személyi kérdés, és valahol úgy gondolom, hogy jó teszi, mert nem tartozik a családra, és én komolyan mondom, mindenki ugyanezzel a kérdéssel jön. Persze, mert te tudod, kizárt, illetve teljesen kizárt a dolog, az információmat barátaimtól, Vajta Lacival beszélgetek, utcán olyanokkal, akik a közelebb vannak a testhez, onnan szerzem az információimat. De nincs ebbe semmi baj. Fontos számodra az elismerés, hogy gyakorlatilag ez a közösség most elismerte évtizedek kemény munkáját? Hát, hogyha azt mondanám, hogy nem, akkor hazudnék, de úgy gondolom, hogy még itt most és az én helyemen a színpadon még nagyon sok ember lehetne, és ez talán azoknak a közösségeknek is az érdeme, akikkel én együtt szolgáltam, és most talán az ő munkájuk is benne van, és így talán egy személybe engem szólítottak ide, de ez szól azoknak a közösségeknek is, ahol én eddig tevékenykedtem és szolgáltam. Gratulálunk! Köszönöm szépen!
Hát nagyon jól ismerem természetesen őket, és hát amióta polgármester vagyok, szoros kapcsolatunk van, és pont az előbb beszélgettük, hogy természetesen mostan sok mindenről beszéltünk, de igazából az volt az igaz, amit a településért tettek ki maga területén. Természetesen Trisler úr ugye a művészetével és az itt élő kapcsolataival egyébként nagyon sokat segített, és hát a másik két díjazott pedig hát igen aktívan részt vett a képviselőtestületben, sok évtizedekig, tehát én úgy gondolom, hogy igen sok mindent letettek az asztalra, úgyhogy örülök, hogy őket szavazta meg a képviselőtestület. Ilyenkor fürkészi föntről a színpadról, hogy kik lehetnek a következő kitüntetettek? Hú, hát én nagyon sokan vannak, akiket javasoltak. Ugye van egy rendeletünk, ami alapján egy díszpolgári és kettő darab emlékérem átadására kerülhet sor évente. Mindig nagyon nagy a gond, hisz nagyon sok javaslat van, nagyon sok jelölt van, és elég nehéz belőle választani. Hát most ez idei év az pedig ez a döntés lett. Pandémiás időszak után vagyunk, és hát most jött össze Isten igazából először így a közösség ezen a rendezvényen. Jó együtt látni a bolyakat, jó látni, hogy mosolyognak, és hogy milyen szép családokkal tudtak eljönni erre a rendezvényre. Így van, nagyon örülünk. Nagy vita volt természetesen, hiszen még mindig érvényben vannak a szabályok, és hát nem is tudjuk igazából úgy megrendezni, ahogy akartuk volna. Egy szolidabb programmal, és ugye mindig vigyázni kell az 500 fős határra, de hát úgy gondolom, hogy nagyon sokan eljöttek, nagyon sokan örültek annak, hogy végre együtt lehetünk, csodálatos volt az idő, és úgy gondolom, hogy egy méltó ünnep augusztus 20-a bolyban. A dicsőséges és örömteli percek után folytatódott az ünnepi program egészen a bál végéig, idén azonban a tűzijáték az ismert okok miatt elmaradt. Szederkényben szinte állandó fellépő vendége az augusztus 20-ai nyugdíjas ünnepnek Sárkány Kázmér operaénekes. A kiváló tenor ezúttal sem okozott csalódást. Nekünk, akik ma itt vagyunk, mit jelent augusztus 20-a? Emlékezést arra, hogy 1000 esztendővel ezelőtt eleink keresztény és független magyar államot teremtettek. Keresztény, mert érezték, csak a hitnek van teremtő eleje, és mert tudták, hogy a keresztény Európa talajába csak keresztény állam tud meggyökerezni. Független államot teremtettek, mert tudták, a függetlenségében sérült állam nem tudja ellátni legfőbb feladatát, nem tud megfelelő védelmet és oltalmat nyújtani az országban élő magyaroknak és nem magyaroknak. Éppen ezért Géza fejedelem megkeresztelteti fiát Istvánt, és a legerősebb német-alföldi herceg a Bajor Henrik nővérét Gizellát kéri számára feleségül. Ezerben István koronát kér a pápától, és királyá koronáztatja magát. A kereszténységre áttérő magyar népnek, ha független akar maradni is, koronás királyra volt szüksége, akit Európa szuverén uralkodói magukkal egyenrangúnak ismertek el. A koronázás aktusa jelképezte, hogy a pogány törzsek urából hívő fejedelem lett, földjéből pedig keresztény ország, az európai államok közösségének tagja. Megadták a módját az ünneplésnek a Szederkényi Nyugdíjas Egyesület tagjai. Augusztus 20-a alkalmából ünneplőbe öltöztek, és igazán neves fellépőgárdával gondoskodtak saját szórakoztatásukról. Így Sárkány Kázmér operaénekes éneket, közismert klasszikusokat, de az áriák mellett a kóruséneklés, a próza és a tánc is szerepet kapott ezen a délutánon. Elnök úr, milyen hagyománya van az augusztus 20-ai ünnepségeknek Szederkényben? A nyugdíjasok mindig megadják az ünneplést, mondja? 11 éve vagyok most a Nyugdíjas Egyesület elnöke, azóta mindig színvonalas műsorttal emlékeztünk meg augusztus 20-áról, és előtte sokáig elhanyagolták ezt a nagyon szép ünnepet, nem nagyon volt megemlékezés, de én úgy gondoltam, hogy annak idején, amikor én még kezdtem, akkor az alkotmány ünnepe volt, a
Szent István ünnep volt, és az új kenyér ünnepe, és azt hiszem, hogy ennek meg kell adni azt a megfelelő tiszteletet, amit ez megérdemel, ez az ünnep. És persze az ünnepi megemlékezés lehet még színvonalasabbá tenni, ha mondjuk olyan vendég érkezik, vagy vendégek és fellépők, akik tudják emelni a színvonalát egy ünnep. Hát igen, most Sárkány Kázmér 14. alkalommal van itt a Magyar Állami Operaház magánénekese, és nagyon örült, hogy most is meghívást kapott Szederkénybe, és nagyon szívesen is jön el közénk. Én arra várjuk, hogy egyszer majd egy kórusszerűen ti is odaálltok mellé, és elkezdtek énekelni. Eljön majd ez az idő? Hát van nekünk kórusunk, mert a dalkör az működik, és szerepelni is fog a szederkényi dalkör is, és a táncosok is fognak szerepelni, a nyugdíjas táncosok, a nyugi buli táncegyüttes, és még a nemzetiségi tánccsoport, a Véládi Melinda tánccsoportja, Szedi is fog szerepelni. Úgyhogy szederkényiek szerepelnek, szederkényiek vannak csak most, mert ugye a vírus miatt nem lehet nagy létszámot összehívni, de most csak szederkényeknek és szederkényi előadókkal kivétel képez ugye Sárkány Kázmér, de ő már befogadott szederkényi. Ülembe csendőleg volt a vég, így szonnyadott már a szívembe vég. A rajtlanult a keméket él, egy árva népről rúzsalt regél. A hársvát lombja szomorú a rözdül, lassú. Opera részletek, áriák, és azt hiszem, hogy az ünnephez maximálisan élő hangulat, így összevág a kettő együtt? Igen, azt hiszem, úgy válogattam, hogy Erkel Dózsa Györgyéből a Dózsa esküje, ami a föld szeretetét, meg a haza szeretetét, akkor a Rákóczi megtérése, a Kacsu-Pongrácz Rákóczi című operettje végül is, ami a hazáról szól, szintén a Dona-Tisza partjavárról. Aztán az, hogy ez a 11. alkalom, és most, hogy egészen családias a mai délután, hogy nem jönnek a bóiak, a töttösiek és más vendégek a koronavírus miatt, csak teljesen bensőséges. Úgyhogy megreszkíroztam, hogy János Vitézből az Egy rózsaszálat éneklem, hogy emlékezzünk azokra, akik 10 évvel ezelőtt vagy 5 évvel ezelőtt még itt voltak, de ma már nem lehetnek itt. És akkor a Keserű bordalt is énekelek a Bankbamból, hogy azért ünnepeljünk, ígyunk egy pohár bort, és a legvégén a szokásos hazám-hazám. Miviszor mi a tapasztalatod, a vidéki közönség mennyire zeneértő és operaértő közönség? Az az igazság, hogy szerintem nagyon értő. Az egy más kérdés, hogy amikor az ember első, másodikra jön, akkor egy kicsit óckodnak ettől, hogy operát fogunk hallgatni, de amikor meghallgatják és rájönnek, hogy nem egy egész operát kell meghallgatni, aminek mondjuk kétharmada unalmas lenne a nem vágyfülű közönségnek, akkor kiderül, hogy hát ez nagyon szép, ez nagyon tetszik, és természetesen benne van az is, ezt már talán elmondtam ebben a tévében is, hogy én úgy érzem, hogy Szederkényben szeretnek engem, úgyhogy egészen másképp hallgatnak, mint egy vadidegent. Pozitívan állnak hozzám. Augusztus 20-a Szent István ünnepe, számodra ez mit jelképez? Hát én más időszakban nőttem fel, másképp szocializálódtam, én nekem az új kenyér ünnepét jelenti, azért is választottam ezt a Dózsa áriát, amiben a földhöz való viszonyáról beszél Dózsa György és a néphez való viszonyáról. Azon kívül, hát ez az államalapítás ünnepe, ami a magyar népnek valószínűleg az első komoly és legjelentősebb ünnepe, persze a forradalmakon kívül, de az államalapítás ehhez a naphoz kötődik. Oh.
Tanár úr, ez alkalommal az idősebb korosztállyal érkezett erre a fellépésre, és hát lehet azt mondani, hogy formába is kellett őket persze hozni, hiszen ez az első komolyabb fellépés ebben az időszakban. Hogy érzed, mennyire felkészült a társaság? Hát a jelenlegi helyzet nagyon feladta a leckét. Ugye a kórusnak a tagjai, most elnézést kérek tőlük, de ők idősek. És ez az időszak, amikor őket kell szinte a legjobban félteni. Ebből adódóan mindenféle szokás ugye megváltozott, rákényszerítette az embert arra, hogy megváltoztassa a szokásait. Többek között a próba szokását is hanyagoltuk egy ideig, de csak azért, hogy ne legyen probléma senkivel. Most a mai ünnepre, hát igen, szinte az utolsó pillanatban készültünk föl, de nagyon örülök, hogy mindenki itt van, toppon van, egészséges, és együtt fogunk énekelni. Egy augusztus 20-ai ünnepségre lehet külön dalokat válogatni, amelyek illenek az ünnephez? Hát igen, maga az ünnep az adja, hogy milyen dalokat ne énekeljünk, vagy milyen dalokat énekeljünk. De annyira nyitott lett ez az augusztus 20-a, ugye Szent István miatt, az államalapítás miatt, a kenyér miatt, a nagy nemzeti öntudat miatt, úgyhogy mindenképpen ilyen jellegű dalokat bármilyet lehet. Minden belefér, ami a jó kedvet és a magyarságot sugallja valamilyen szinten. Természetesen. A magyar daloktól, a magyar versekig, majd a magyar ételig, a magyar pálinkáig, minden, hiszen ez a nemzet ünnepe. Bebizonyosodott, hogy a szederkényi nyugdíjasokban van kurázsi, tisztelik és megbecsülik egymást, szeretik a közösségi együttlétet, mint ahogy együtt ünnepelték Szent István napját is. Az augusztus 20-a töttösön és igazi népünnepély, hiszen egyben ez a település falu napja is. Az új kenyér megáldása mellett színvonalas programelemek sokaságát vonultatták fel a szervezők. Az elmúlt évek jól bevált koreográfiájával zajlott a 2020-as Töttösi falunap, Szent István napja és az új kenyér ünnep. Az új kenyér megáldásáról Iváncsis Tamás bói hitoktató és kántor gondoskodott, és persze a saját szerzemények előadása sem maradhatott el. Szerintem nem. Kérhetjük azt, bármelyikünk, önök is, én is, a jó Istentől, hogy áldja meg ezt a gyönyörű szép kenyeret itt Töttösön, itt és most, 2020. augusztus 20-án, legyen megáldva ez a kenyér, legyen megszentelve ez a kenyér, hogy sajnos meg kell szoknunk azt, hogy ünnepeinken nincs mindig plébánosi jelenlét, mert kevesen vannak, mert túlterheltek, nem jut minden településre, kérhetjük azt, bármelyikünk, önök is, én is, a jó Istentől, hogy áldja meg ezt a gyönyörű szép kenyeret itt Töttösön, itt és most, 2020. augusztus 20-án. Repülővel átkelhetsz az óceánokon, megtanulhatsz számos nyelvet jól magas fokon. Bárhol jársz is, ne feledd el, a költő így beszél. Szívet cseréljen az, aki hazát cserél.
Ez a mostani fellépés ilyen jellegű, azt gondolom, hiszen nem csupán egy könnyű zenei koncertről van szó, amely nem követelne meg öltönyt feltétlenül. Itt egy kenyér megáldás is történt, és mégiscsak egy településnek a nagy ünnepe ez a mai nap, augusztus 20-a. Egy kicsit beszéljünk Szent Istvánról, első királyunkról, akit szentté avattak. Mit adott ő a magyar nemzetnek? Mitől nézünk ennyire felre? Irányt adott. Nagyon-nagyon sok királyunk volt a történelemben az 1000 év során. István egy nagyon-nagyon kiváló királyként kezdte meg ezt a sort. Tehát jó volt az indítás. Aztán persze utódok már kalandoztak erre-arra, nem voltak mindannyian hűségesek és kitartóak. Hát István nem csak királyként volt nagyszerű, hanem egyszerű hívő emberként is. Tehát nem csupán királyi minősége miatt tiszteljük, hogy volt egy nagyon jó királyunk, aki mint politikus, mint kormányzó, mint a féle hadvezér sikereket ért el. Nem ez a lényeg csupán, hanem az is, hogy az élete az a hitből fakadt, az ő tettei, és nem csak az országot, hanem az egész egyházat is újraépítette, és felépítette, hiszen a püspökség alapítások, a templomépítések mind hozzáfűződnek. A kenyér mindig jelkép volt, az élet jelképe, és már többször elhangzott, hogy a szalagállát kötve az élet és a nemzet összefogását is jelképezi. Olyan szép szavak és gondolatok ezek. Ezt szerintem igen, és olyan szép, hogy ez az ünnep ilyen sokrétű, ilyen sok oldalú, hiszen benne van nyilvánvalóan Szent István király, benne van a frissen kisütött vadonatúj kenyér, benne van az alkotmány ünnepe, az alaptörvénynek az ünnepe, amely az államnak a dolgait rendezi alapvetően. Ezek mind fontos tartalmak. Mennyire örömteli dolog számodra, hogy a szomszéd településre töltőse rendszeresen meghívnak erre az ünnepre, és valamilyen szinten főszerepet kapsz? Ez nagyon-nagyon jól esik és megtisztelő. A műsorban mondtam már, hogy a legtöbb kenyérszentelés pap által történik. Most pedig a hívek, mi hívek imádkoztunk azért, hogy Jóisten azt a kenyeret szentelje meg. Nagyon megtisztelő az, hogy egy másik településről, Bolyról átjöhetek Töttösre, viszonylag már rendszeresen. Igyekszem az ünnepet még szebbé tenni. De leszállt az este és rátört a félelem. Sírt a bárány, jaj, mi lesz velem? Úgy remegett, mint soha még az elő, de ekkor két ismerős kar átölelte őt. És ha már itt vagy, elhozod magaddal a dalaidat, azokat a dalokat, amelyeket magad írtál, vagy éppen átdolgoztál. Én ahogy néztem a közönséget, mindenki beleérte magát, és lelkileg ráhangolódott a produkcióra. Nagyon színes ez a nap, nagyon sokféle műsor hangzik el egymás után. Itt vannak néptáncosok, hangszeres szólisták, versmondók, és olyan szép, hogy ezt az egészet egy olyan műsorblokk nyithatja meg, amelynek van némi vallási tartalma, amely az ünnephez talán még jobban kapcsolódik. Augusztus 20-a így kerek, hogy gyakorlatilag Szent Istvánra, alkotmányunkra, az államra és az új kenyére is megemlékezünk? Ez pontosan így van, az egész így kerek, ahogy a kenyér is. Friss forrásból iszunk, megvan mindenünk, Isten tágas tenyerén éljük életünk. Yeah. A kávét lassan kortyolom, végre van mit újra gondolnom. Megy, a meló ezerre. Ma nincs más dolgom, annyi csak, hogy estig kibírjam máshova. Közben megérkezett a Német Nemzetiségi Táncsoport Babarcol, ha lehet ezt mondani, már állandó vendégei a Töttösi Falunapnak. Jó szívvel, örömmel érkeztek-e egy ilyen fellépés?
Igen, valóban, már úgy mondhatom, hogy visszajárók vagyunk ide Tőtösre. Nagyon jó kapcsolataink vannak, barátaink vannak itt Tőtösön, és szívesen jövünk természetesen. Jó közönségünk is van mindig. Vannak itt németek is, így hát kivált kép megvan a kötődés, de hát a magyarok és a többi nemzetiség is nagyon szereti a német, avagy sváb néptáncot. Azt hiszem mindenki számára elfogadható és szerethető műfaj. Igen, de nekünk végképp a szívügyünk ez a német nemzetiségi tánc. Nagyon szeretjük a német nemzetiségi hagyományokat ápolni is, ezért sok hagyományos dolgot is csinálunk még az Egyesületi Házunkban, színpadon pedig a német nemzetiségi táncot próbáljuk megörökíteni, és azt szeretnénk bemutatni. Mennyire könnyű műfaj egy ilyen német táncot előadni? Így a kívülálló számára szemed gyönyörködtető, de látszik rajta, hogy munka van benne. Hát azért igen. Tehát főleg, hogyha koreográfiát szeretnénk táncolni, nyilván más a színpadon egy koreográfiát bemutatni, és más az, hogyha egy svábbálban buliból táncolunk, és jól érezzük magunkat. Azért a válokban is nagyon sokszor beviszünk a koreográfiákból lépéseket, mert szeretjük, hogyha egy kicsit abból is mutathatunk a bálokban is. Nyilván a színpadon azért egy összeszokott társaság, egy csoport, aki gyakorol, egyformán fordulunk a színpadon, igyekszünk odafigyelni, egyformán lépünk, egyformán pörögnek a lányok. Tehát ha ezt igazán igényesen szeretnénk bemutatni, akkor azért nem olyan egyszerű. Jó, egy kicsit a külcsínyről is, hiszen nem csak a szép táncról szól ez minden, hanem a megjelenésről is. Hát ebben az öltözékben vagy viseletben fölmenni a színpadra gondolom büszkeséget is jelent. Igen, és amire nagyon büszke vagyok itt tánccsoportvezetőként, hogy még egyszer nem merült fel az, hogy könnyítsünk a ruhánkon. Tehát ez a régi ünnepi viselet a bavarci német nemzetiségnek, és ezt a viseletet azért itt a három alsó szoknyával, egy felső szoknyával, válkendővel, mellénnyel, mindennel, ingel, tehát ezt azért mi így viseljük, és nagyon szívesen, és tényleg még egyetlen egy fiatal nem mondta azt, hogy hú, Éva, cseréljük már le ezt egy kicsit könnyebbre. És örülünk neki, mert bárhol megjelenünk, ezek a babarciak a kék ruhánkról már messziről megismernek, mert talán egy kis történelmet írtunk már vele. Milyen csokrot hoztatok ma ajándékba a tötösieknek? Hát koreográfiákat hoztunk Vencül József koreográfiáiból, és ami ma egy új dolog lesz, az egy két táncos lányunk, a legfiatalabb és a lányom egy éneket szeretnének bemutatni, vagy elénekelni egy éneket, amit talán... Van, aki még emlékszik rá, a lányom volt, körülbelül annyi idős, mint most a Ratting Bori, és ők ketten együtt, ezt tegnap este kitalálták, hogy ők ketten együtt a színpadra állnak és énekelnek. Ez lesz a közepe, és előtte is mögötte két koreográfiát mutatunk be. So estücke heile Welt, wo eine Fest zum Ende hält, so ein Platz erhält, wo's Herz allein nur zählt. So ezt még a legelső polgármesterünk tartotta nagyon szerencsésnek, a Véver Józsi bácsi. Ő indította még el ezt a falunapi ünnepséget, hogy augusztus 20-án legyen, és ez az ő elgondolásában úgy volt, hogy természetes, hogy akkor mindig augusztus 20-án legyen megünnepelve. Összetartó közösség Tötös, lehet érezni ezeket a rendezvényeken, hogy szíves örömmel jöntnek össze, és beszélgetnek, élvezik a műsort az emberek? Hát ezt a képek igazolják vissza, hogy mennyire összetartó a közösség. Van azért egy bizonyos, azt mondom, hogy mag, aki rendszeresen itt van, megjelenik. Szerintem különböző településeket, ha tekintem, hogy se sokkal jobb a helyzet. Az emberek hozzászoknak dolgokhoz, természetesnek vesznek dolgokat, és nem mindenki úgy áll ennek a napnak, hogy ez egy rendkívüli nap, egy évben egyszer van, hogy el kéne jönni. Tehát ez
hasonlók gondolom a szomszédos településeken is. Amellett, hogy ünnep ez a maga módján, és hát falu ünnep, közösségi ünnep, a tiszteletadás ünnepe is, hiszen Szent Istvánról is megemlékezünk, és hát itt a mellettünk álló kis múzeum is bizonyítja, hogy a falu múltját őrző településről beszélünk. Igen, ezt most már egy pár éve a német önkormányzatnak a szorgalmazásával, amikor ezt a múzeumot megnyitottuk, akkor is jelen volt a Boly TV, köszönjük szépen, és akkor is hirdettünk arról, hogy ezt a mai rendezvényünket, a falunapot ezzel a múzeum nyitással, illetve minden évben egy múzeumnak a megújulásával, különböző régi történeteknek a felelevenítése, képekbe, szövegekbe, ahogy ma is egy új dokumentum került elő, ami az 1849-es évekből volt, egy kézzel írott még a Montenó grófnak a szerződése, hogy a Tötös településnek ez a lehetősége megvolt, hogy kivásárolják a Montenovo birodalomból. Erről egy dokumentum, amelyik le lett fordítva, nem kis munkában, meg fáradtságba került az utánjárás, mert egy olyan nyelven volt még írva, hogy aki ma németül vagy svábul beszél, nem tudta értelmezni ezt a szöveget. Tehát a sváb nyelvnek elődjének az elődje, mondhatnám. És tehát ezek nagyon nagy dolgok, csak hát én nem tudom, én úgy gondolom, hogy nem mindenki tudja ezt értékelni. Polgármester, van-e oka a falunak az örömködésre? Szépül, épül-e a település? Mondhatjuk, hogy jó úton halad a jövő vonatkozásában? Hát én úgy gondolom, hogy van. Nem tudom, hogy az emberek mennyire érzik ezt, mennyire nem érzik, de én úgy gondolom, hogy mindig van oka arra, hogy örüljünk, és hát a település vezetőségének, illetve, ahogy említettem, német önkormányzattal nagyon aktívan együtt dolgozunk meg, akik itt támogatnak bennünket, és tényleg nagyon sok munkával tudunk egy ilyen rendezvényt összerakni, nagyon sok utánjárással, nagyon sok, tehát rengeteg munka van benne, és nekünk ez egy ilyen visszacsatolás, hogy azért csak-csak tudjuk, hogy miért dolgoztunk. Mennyire jellemző kép, hogy az ilyen alkalmakkor megjelennek a faluból elszármazottak is, és együtt ünnepelnek a mai élőkkel? Hát ma szembesültem ezzel, mert most már egy pár éven keresztül észrevettem, hogy vannak rendszeresen visszajárók, akik valamikor itt születtek, itt laktak, és beszélgettem is velük, és tehát van egy réteg, amelyik rendszeresen, ha megtehet, itt van ilyenkor. Jó dolog ilyenkor elvegyülni az emberek között, és beszélgetni a világ dolgairól, Tötös dolgairól? Hát természetesen ilyenkor a hangulat is más, meg nem arról szól ez a nap, hogy panaszkodnak az emberek. Tehát természetesen örülök ennek ilyenkor, amikor itt beszélgetünk. Ön is meg fogja kóstolni a rétest, amit az előbb sütöttek az asszonyok? Hát természetesen. Jó étvágyat hozzá. Köszönöm szépen. Tötösi falunap szép időben, kiváló hangulatban zajlott, a település lakói méltó megemlékezésük mellett jó szórakoztak és építgették az egymás közötti kapcsolatokat. A megyei Agrár- és Vadászkamara jóvoltából szarvas tifoldert és vadpörköltet is kóstolhattak az idei vadhús promóció résztvevői, mégpedig Pécs centrumában. A finomságok gyorsan fogytak, jelezve a szervezőknek, hogy teli találat volt a kezdeményezés. Pécsett a Kossuth téren folytatódott az elmúlt évek sikerein felbuzdulva a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara és az Országos Magyar Vadászkamara Baranya megyei szervezetének közös vadhús promóciója. Számos részletet tudtunk meg a téma kapcsán összehívott sajtótájékoztatón. Agyaki Gábor elnök, a vadászkamara, míg Ritlinger József az Agrárkamara részéről érvelt az egészséges vadhús hazai fogyasztása mellett. A kiváló kezdeményezést a Baranya megyei közgyűlés is támogatja, amelynek elnöke maga is szívesen fogyasztja az ingyenséget. Viszonylag kevés alkalommal kerül az asztalra. És ezen is szeretnénk változtatni, többek között ezt a célt szolgálja ez a mai promóciós rendezvény is. Ha az adatokat, a statisztikákat szemléljük, akkor azt láthatjuk, hogy a magyarokhoz képest, és nyilván a magyarok átlagában mi baranyaiak is benne vagyunk, ötöde annyi vadhúst fogyasztunk egy évben, mint az Európai Unióban egy átlag polgár. Én abban bízom, hogy egy jó promócióval, a vadhús népszerűsítésével el tudjuk azt érni, hogy ne csak évente egyszer-kétszer, hanem többször is oda kerüljön a vadhús a családi asztalra. És én azt gondolom, hogy ha van a koronavírus járványnak kedvező hatása,
akkor az egyik ilyen az mindenképpen az, hogy a vathúsára jelentősen csökkent, közel megfeleződött az elmúlt időszakban. Tehát most mondhatjuk azt, hogy a vathús is a szerényebb jövedelmű emberek számára is sokkal könnyebben elérhetővé vált. Úgyhogy én arra szeretnék biztatni mindenkit, különös tekintettel itt a Baranya megyében élőket, hogy tudatosan válasszanak helyi termékeket, jó minőségű, ellenőrzött forrásból származó élelmiszereket, és a baranyai vathús az mindenképpen ilyen, és most már az ára is sokkal inkább elérhető, mint korábban. Mi a helyzet a vadászturizmussal? Baranya, mint ahogy említettük, és igencsak felkapott a vadászok körében, és akár Európában is sokan érkeznek ide. Kell ezt egy kicsit promotálnunk? Mindig kell természetesen, és különösen most szükséges ez a koronavírus járvány után, hiszen azt látjuk, hogy miután Baranya megyében a vadászatnak komoly hagyománya van, nyilvánvalóan az erre épülő vadászturizmusnak is komoly múltja van, azonban a járvány egyik sajnálatos hatása az volt, hogy a külfölddel érkező vendégvadászok és egyáltalán a vadászat turizmus az visszaesett, ez komoly bevétel kiesést okoz az ágazatnak. Én azt gondolom, hogy egy jó kampányal és egy jó promócióval ezen lehet segíteni, de úgy is tudunk segíteni a helyi gazdaságnak, hogy a külföldi vadászok által kieső bevételeket olyan módon próbáljuk pótolni, hogy mi, akik itt élünk ezen a területen, mi, akiknek itt ez a térség Baranya az otthonunk, sokkal tudatosabban vásárolunk, és most, hogy a vathúsnak az ára jelentős mértékben közel a felére csökkent, ez a járványnak egy kedvező hatása, most mi több vathúst vásárolunk, és ezáltal is támogatjuk a helyi gazdaságot, a gazdákat, a vadászati szektort. Ennek ura jó bornak is kell a cégér, a jó vathústak is kell a cégér? Igen, úgy tűnik, hogy igen. Hát mindennek természetesen a mai világban, hát a vathús különösen rászorult, hiszen nagyon keveset fogyasztunk belőle, miközben egy nagyon egészséges termékről van szó, úgyhogy feltétlenül, és ezért is csináljuk a dolgot. Mennyire kedvezőek és jó fogadtatásúak ezek a promóciók, mik a tapasztalataik? Hát csak jót tudok mondani, teljes pozitívum minden vonalon, ha a felnőtteket keressük, ha a gyerekeket szólítjuk meg, mindenhol természetesen, nekünk a legnagyobb élmény a gyerekek voltak, amikor elmentünk iskolákba, és ott a menzán vathúst kiváló séfek készítették el aznapra az ebédet a gyerekeknek. Hát voltak itt az agrárkamara elnöke Rétinger úr már mondott egy számot, hogy a 180 darab hamburger 3 perc alatt fogyott el az iskolába, úgyhogy hát ez nekünk nagyon nagy élmény. Nem lehetne nagy sikert elérni, hogyha a közétkeztetésben honosítanánk a vathúst? Mi ezt már nagyon régóta mondjuk, kérjük, várjuk, segítenénk a dolgot, hogyha a közétkeztetés, nagyon fontos lenne számunkra is a közétkeztetés. Mik a legnagyobb kihívások a vadásztársadalom számára ebben az esztendőben? Hát ebben az esztendőben van bőven, köszönjük szépen. Indult az év, és már a tavaly is így zajlott az ASP-vel, az afrikai sertéspestissel, ami ellen küzdünk, hogy ne érjen ide. A megelőzés itt a legfontosabb most, ami nagyon-nagyon nehéz egy vírus esetében természetesen, és erre jött rá a Covid, és hát a koronavírussal nagyon felemás volt a dolog, hiszen meg kell küzdenünk egyszer, egy állományapasztást kell csinálnunk folyamatosan. Ugyanakkor jöttek azok a problémák, hogy lehet-e majd vadászni, lehet-e mozogni az embereknek, de hála Isten azt megengedték, hogy a vadászok vadászhattak folyamatosan végig, hiszen az agráriumban pedig elkezdődtek a vetések, ugye ott védeni kellett a terményt, főleg a vaddisznók véget, és hát apasztani kellett az állományt. Tehát azért volt küzdelem és elég sok egyeztetésbe került, de úgy gondolom, hogy minden a helyén van ettől függetlenül, tehát dolgozni kell nagyon sokat ezeken az ügyeken. Elnök úr, idézze fel nekünk, legyen kedves, 5 évvel ezelőtt, amikor megindultak, milyen céllal vágtak bele ebbe a promócióba? Hát megpróbáljuk ezt a vadhúst egy kicsit úgymond népszerűsíteni, meg a vadásztársadalmat. Én azt látom, hogy a mi köreinkben is, tehát én is, mint vadászom, akik nincsenek úgy vadászismeretségi körbe, vagy nincsenek annyira úgy képbe a vadászattal, azok nem igazán tudják, hogy a vathúsnak milyen értékei vannak, milyen élvezeti értékei vannak, nem is nagyon kóstolták, és azért próbáltuk meg ezt egy kicsit úgymond kihozni ide a köztudatba, meg hogy mégis azért magyar élelmiszerről van szó, a magyar árut támogassuk. Ennek több összetevője volt, én úgy gondolom, hogy ez az 5. év alatt elég jó sikerült már. Ha megnézzük, több iskolában voltunk, több nagyobb rendezvényen vettük részt, van ennek már hozadéka.
amint említettem is, hogy ez a 0,4 kg, ez igen kevés, igen csekély mérték. A vathúsunknak a 95%-a hűtve elhagyja az országot. Milyen változások vannak a piacra jutás tekintetében? Eddig általában viszont eladóktól kaphattok meg a vathúst. Most egy kicsit változott a helyzet. Igen, kicsit változott, nem lett már annyira szigorú, és most már a vadászatra jogosultak hűtőiből lehet árulni a húst, természetesen ellenőrzött körülmények között. Én föl szeretném hívni a figyelmet, hogy ez teljesen biztonságos. Amikor a vadász elejti a vadat, azt ő ledokumentálja, beírja az elejtési naplóba, beírja a hűtési naplóba, beírja óra percre pontosan, hogy ő mikor zsigerelte, mikor rakta a hűtőbe, mennyi ideje van benne, ez teljesen nyomon követhető. Vathús vizsgálóval kell rendelkezni, tehát az előzetes betegségeket a vadásznak eleve már föl kell ismerni, ha belső betegségei, külső jegyeket, ezeket mind le kell dokumentálni, és ha nincs semmi gond, akkor elhelyezheti a hűtőbe. A hűtőből utána bárki már megvásárolhatja, természetesen megvan ennek az ellenértéknek az ára, minden vadászatra jogosultól más és más viszi el esetleg az árut, így most egy gímszarvas a mai nap 400 és 550 forint között van kilója. Ez már piacképes, ugye? Ez már teljesen piacképes, én úgy gondolom, hogy ha ezt fel is szorozzuk akár 50%-kal, mert hát 50%-ot úgy gondolom, hogy a csontok, a bőr, meg a többi, mert a szőrbe, bőrbe kell érteni ezt az árat. Tehát itt vannak azért még fölösleges, úgymond alkatrészek, ezeket lefejtjük, akkor is egy 800 ezer forintért egy extra minőségi húshoz tudnak hozzájutni. Éves szinten 7000 tonna kerül ki a vadból az élelmiszerpiacra, amelyből egy magyar lakos a lebontott átlagos fogyasztás mindössze 40 dekagram. Ugyanakkor 2021-ben vadászati világkiállítást rendez Magyarország, amely még inkább rávilágíthat az egészséges vathús fogyasztásának lehetőségére. Addig is nagy jelentősége van a két kamara által életre hívott kezdeményezésnek, amely promotálja a kiváló kalória és beltartalommal bíró szarvas, őz, vaddisznó, vagy éppen a vadnyúl fogyasztását. Napjaink című közéleti magazinunk végéhez értünk. Jövő héten új összeállítással várjuk Önöket.